Verses fa. Körte. Kérkedett egy kerti körte, hogy ő kecses, gyönyörű. Mások hasasok, kövérek, de ő karcsú, mint a tű. Hasas, kövér lámpabórák, tarthatnátok fogyókúrát. Közbeszólt egy bölcs katica. Ez a tanács mit sem ér? Tű karcsú kell. Ám a körte csak akkor jó, ha kövér. Cseresznye. Cseresznye szem hasában, magfész kell a csontházban. Ha elültetnéd a földbe, nagy cseresznyefává nőne. Dinnye. Oda surrant a dinnyéhez egy bajószos kis egér, s így hízelgett. Hó, te fényes, hírnevet az égig ér. De eltitkolta, hogy éhes. Nagyon tetszett a dinnyének a hízelgő egér ének, s még hitte, hogy égig ér, megette a kis egér. Szamóca. Szamóca, szamóca, mind a szakajtóba. Tel is tele a kosár, kis zsuzsóka viszi már. Hová viszi? Nem tudom. Szalad vele az úton. Fut, fut zsuzsóka, meg a kosár szamóca. Szilva és ringló. Nézi a ringlót a kék szilva, s rászól vegyesen. Sosem láttam még érett szilvát, hogy így zöld legyen. A ringló a sértegetőre zord pillantást mér. Zöld voltál te is, de elvertek, s belekékültél. Egyik és másik is vakon hisz a maga igazában, még mai nap is veszekednek a kompótos tálban. Szőlő. Ül a gyerek, fönt ül szépen cserékkájha tetejében. Nagy szőlőfürt a kezében. Ahogy eszik, eszeget, számolja a szemeket. Egy szem, két szem, fújja, fújja, több már, mint a keze ujja. 8 szem, 10 szem, egyre mondja, lábujjain is számolja. 19, 20 szem, nem maradt egy ujj sem. Tovább számol, fújja, fogy a szőlő, több szem szőlő, mint az összes ujja. Dió. Beszélgettek őszi reggel diófán a diószemek. Nem bölcs dolog lepotyogni, hogy egyenként felszedjenek, begyűjtsenek kosárba, betöltsenek kalácsba. Hulljunk alá mind egyszerre egy szép őszi reggel, legyen alattunk az udvar nagy-nagy diótenger. Mégsem támadt diótengerfa alatt az udvaron, lett a sok hulló dióból dióhátú nagy halom. Barack. Gurul, gurul a barack. Jaj, mezítláb, miért szaladsz? Halmat hullajt, hideget, ebből nátha láz lehet. Messze szaladj csizmában, de hisz nekem nincs lábam, sem csizmát, sem papucsot viselni én nem tudok. A megoldást azért végül mégis megtalálták, fodras káposzta levélben vetették meg ágyát. Ribiszke. Kertem, kertem, csodás kertem, járok benne, víg a kedvem. Kóstolgatom gyümölcsét, efret, málnát, vajkörtét. Cseresznyefán sárga rigó azt fütyüli. De jó, de jó! Almafa a felhőt éri, gazdag termését ígéri. Ám a legkedvesebb nékem a ribiszke, mert elérem. Másznom nem kell, létre sem kell, akkora, mint a kis ember. Szedem, tépem, ribiszkézem, innen nézem, onnan nézem. Olyan díszes ez a bokor, mint a fürtös virágcsokor. Almafa. Almafa néz a tócsába, futó felhőképét látja, és amint futnak, elragadják. Viszik a sok piros almát. Piros alma elém hulljon, arcom tőle kipiruljon. Hát igen.